Idén sem maradnak meleg ebéd nélkül a pécsi gyermekek a nyári szünet alatt. A vakáció idején a Baranyai megyeszékhely 4 iskolájában szerveznek majd ingyenes étkeztetési programot. Már zajlik a jelentkezés, még néhány napig fogadják a kérelmeket a szociális központokban. A 43 munkanap során, azaz június 16-ától augusztus 13-áig lesz lehetősége a diákoknak és szüleiknek az ebéd elvitelére. Most van egy júni 16-29 közötti átmeneti időszak. Erre vonatkozóan ugye nincs állami normatíva. Ezt ugye tavaly is láttuk, hogy ebből több problémás helyzet alakult ki, ugye ezért idén már az éves költségvetésben a város betervezett egy jelentős keretet erre a két hétre. Ugye azt követően állami normatíva van, és már mennek a jelentkezések is. Azt már most látják, hogy erre a két hétre kevesebb jelentkező van, mint tavaly, de ez valószínűleg azzal függ össze, hogy indulnak a táborok is, tette hozzá az alpolgármester. Ruzsa Csaba elmondta, hogy idén körülbelül 400 gyermekre számítanak a tavalyi 600 fővel szemben. Június 29-től, ugye, amikor ez a két hétre nem kapunk normatívát, és a városvezet, utána ugye elvileg megvan a megoldás, ugye jönnek már be folyamatosan arra is a pályázatok, és ott az állam normatívára együtt a városi kiegészítés megy végig. De azt látjuk, hogy a táborok miatt, amit mondjuk a kultúrás központ épít, vagy indít, ugye ott abban benne van eleve egy étkezés, oda jelentkeznek be többen. Még 8-10 napot várnak, hogy kiderüljön a táboroknál vagy az egyéb étkeztetésnél nő az igény. Ezután 4 intézményben, a Meszesi, az Apácai Csere János, az Értes Mátyás és a Köztársaság téri iskolákban biztosítják a nyári gyermekétkeztetést.